valósága, és se aki nem is átra húzast a cigánnyal. Szinte teljesen megtelt az Arév csarnok szerda délután, ismét különleges élményekkel gazdagodtak azok a szépkorúak, akik együtt szórakoztak az idősek világnapján Székesfehérváron. A vízügyi igazgatóság nyugdíjas csoportjában dolgozom, és minden egyes rendezvényen, sőt, még hogyha van valami múzeumi őrzés, arra is el szoktunk menni, úgyhogy hogy nagyon szeretek idejönni, és nagyon szép, hogy ezt a lehetőséget megadják a szépkorúaknak. Örülök neki egyben, hogy itt lehetek is, és megértem ezt a nyugdíjas kort. A kollégámmal jöttem, és nagyon örülök neki, hogy itt lehetek. A rendezvényen a városvezető is köszöntötte az időseket. Cserpalkovics András szerint a szépkorúak nélkül nem tarthatna Székesfehérvár ott, ahol most tart. Bármit, amit nézünk, akár azt a helyet is, ahol most vagyunk, azt ezek a generációk építették a következő generációknak. Aztán persze valaki felújítja, valaki bővíti, valaki kicsit átalakítja, de ezek egymásra épülő fejlesztések, és ez a mi közös városunk is. Ilyenkor kicsit ez a mai nap köszönetnyilvánítás, és egyúttal tisztelgés is azok előtt, akik hosszú-hosszú évtizedek keresztül ezt a várost működtették, építették, vagy akik a családokat működtették, összefogják, akik vállalták a gyermeket, hogy aztán legyen unoka, legyen dédunoka, és adott esetben mi magunk is most itt lehessünk. A város nyugdíjas lakói számára ezek a rendezvények kiváló lehetőséget teremtenek a találkozásra, a kikapcsolódásra. Vannak olyan városok, akik már többször megkapták az idős barátot, és kiúszta magam, mert a mi városunk is vagy kétszer, vagy háromszor, és ezért ez valamit mond. Hogy szeretik az idősek, nagy szeretettel gondolnak, és mindenért hálásak. Az abrosz darga varga, és rajta jó a darga, és már az első csók után, meglátja, te jó lesz kitó Budán. A szépkorúakat a Fedáksári Színház művészei szórakoztatták operett műsorukkal. És emelte a rendezvény színvonalát a Kossuth és Jászai Mari díjas magyar színművész, operettének érdemes művész Oswald Marika előadása is, aki nosztalgikus pillanatokkal, érzésekkel ajándékozta meg a vendégeket dalaiban, produkciója hatalmas sikert aratott.